Te hol dolgoztál? Üllőn a Lenovo-ban. Üllőn a Lenovo-ban, ahol magyar munkavállalóként dolgoztál, aztán egyszer csak mi történt veled? Leépítettek. Na de várjál, tehát leépítettek, de... Ahogy lejárt a próbaidő, azonnal elküldtek, és helyettünk felvették a filipinok, ukránokat, meg a többi. Na, szóval ez az a kormány, amelyik azt üzeni, hogy nem veheted el a magyarok munkáját, eközben pedig szótlanul végignézi, hogy a magyar melóst kirúgják próbaidő után. Gondolom az a támogatást felvette ez a cég utánatok, majd ezt követően kormányzati támogatással és segédlettel hoznak be a te helyedre ukránokat, meg filipinokat. Miközben akkor ezek szerint még mindig van itt magyar munkaerő, akit lehetne foglalkoztatni. Uram, bocsánat, mondjuk a magyar munkaerőt szerintem egy nemzeti kormánynak kutyakötelessége lenne megfizetni, hogy ne Ausztriába kelljen elmenned, hanem itthon tudj boldogulni, családot alapítani, építkezni, vásárolni, ne a beosztással foglalkozni minden nap, hogy számogatja az ember a pénzt, hanem jól élni. És azt mondják, hogy erre nincs szükség, jöjjön a filipinok. Tudjuk, hogy ez nem véletlen, ugye Orbán azt mondta, hogy Magyarország annál versenyképesebb, minél olcsóbban dolgoznak a magyarok. Most eljutottunk oda, hogy a magyar ember már nem tud olcsóbban dolgozni, mert akkor éhen hal, akkor a magyar menjen Isten hírével, jöjjön helyette a filipinok. Na, a néppárti mozgalom ennek is véget fog vetni. Magyarország az valóban legyen az, aki a magyar embereké, akik itt tehetséggel, szorgalommal rendelkeznek, és csak egyet kérnek érte, megélhetés. Szerintem ez nem nagy kérés az Európai Unió.